A közelgő szilveszter előtt érdemes megfogadni a szakember tűzijátékokra vonatkozó tanácsait. A következő percekben a pirotechnikai termékek felhasználásával kapcsolatos veszélyekről, időkorlátokról is hasznos információkat hallhatunk, de azt is megtudhatjuk, hogy a háziállatok védelme érdekében is sokat tehetünk. Minden év szilveszterje arról szól, hogy tűzijátékkal ünneplik meg az új év kezdetét. De ezek a tűzijátékok kettes kategóriás termékek egész évben megvásárolhatók. A hármas kategóriás termékek vásárolhatók meg bevásárló központokban és a jogszabálynak megfelelően. Ezekre a termékekre gondosan kell ügyelni, hogy a használati utasításnak megfelelően használják fel, és vigyázni kell arra természetesen, hogy a környező objektumokat, építményeket, autókat és egyéb személyisérüléseket ne okozzanak az elműködtetésükkel. Petárdák, mint durranó effekt, ezek tiltott termékek, ezeket nem lehet se felhasználni, se megvásárolni, hanem maga a tűzijáték termékeket. Ezek a sorozatvetőtelepek, rakéták, gyerekszettek, római gyertyák, melyeket különböző bevásárlóközpontokban és szaküzletekben tudják megvásárolni. Elvileg, aki nem használja fel a jogszabály szerint, a 173-as BM kormányrendelet alapján január 1-től 5-ig a vásárolás helyszínére vissza kell szállítani, de csak a hármas kategóriás termékekről beszélünk. A kettes kategória az egész évben birtokolható és felhasználható. Hány éves kortól lehet tűzijátékot használni? A jogszabály lehetővé teszi ezeknek a termékeknek a felhasználását. A hármas kategória 18 életévét betöltött személy vásárolhatja meg, a kettes kategóriát 16 életévét betöltött személyek már vásárolhatják és felhasználhatják. Itt feljön az állattartók figyelmét, célszerű ilyenkor az állatokat szilveszter előtt elzárni, vagy bizonyos esetekben, akinek nagyon ingerült a kutyája, az állatorvos segítségével nyugtató dózis gyógyszert beadatni, hogy átvészelje ezt a szilveszteri időszakot, de inkább mindenkinek azt javaslom, hogy próbálja meg bezárni a kis állatját. Viszont már létezik olyan tűzijátéktermék, halk, csendes, állatbarát tűzijáték, kimondottan így fémjelezzük is, ezen rajta van egy kutya fejecske, ami kimondottan hanghatás nélküli villanó fényes effekteket tartalmaz.